vigyék, ne legyen ám tojás szűkében azon. Morzsa kutyán, Hegyes szület, hagyd beszéljek mostan vele. Régi cselédben háznál, mindig emberül szolgáltál. Azután is jól légy morzsa, ne kapja tyúkosra. Élj a tyúkban, barátságba, anyám egyet ne jarosszál. Nagyon büszkék vagyunk. És akkor, hát egy kis húsvéti előzetes hangulatot szeretnénk most idehozni ebbe a kis napközibe, mert mi már locsoló verseket is tanultuk, és azokból is előadnánk egy párat, jó? Na, Andi néni, légy szíves, akkor ki legyen az első? Máté. Máté. Jó. Rózsa, szép virágszár, szépen hajlózóznál, röpütésben nyílatoznál, meglocsolak, illatoz. Ügyes voltam? Elgetek. Az én kör. Benvedes. Jó. Ide pörkölyát. Csapod el a versedet, a locsoló versedet, légy szíves. Csamikának meg külön locsoló verses köteke van. Igen, és akkor légy szíves a locsoló versedet, Csabi. Hogy jó. Kinyílt az aranyeső, Erről volt szó. kinyílt az aranyeső, én most Elolvassuk. Én lesz a legelső. Olvassuk. Olvassuk. kinyílt az aranyeső, én most Én lettem a én leszem a legelső, amikor a reggel locsolkodni kell fel. Jól van, köszönjük szépen. Énekeljünk egy közöset, jó? Egy kis őszi dal. Szép, csöndesen, jó? Őszi éjjel, Ízik a galagonya, ízik a galagonya ruhája. Szúrban ügyet, szélszalad ide-oda, reszket a galagonya magába. Hogyha holdján fákra tereszt, lányán vár és sírni kezd. Őszi éjjel, ízik a galagonya, ízik a galagonya ruhája. Hát ez nagyon szép volt, ugye tetszett mindenkinek. Van egy téli versünk, ami a hóemberről szól. Udvarunkon ablak alatt áldogál egy fura alak. Hóból van a keze lába, fehér hóból a ruhája. Hóból annak mindene, színből csupán a szeme. Veszőseprő hóna alatt, feje búgán, köcsök alak.